Kocsiben ne ül a Bécsi csacsikó. Kert a lakin a kocsiben ne ül a Bécsi csacsikó. Kert a lakin a kocsiben ne ül a Bécsi csacsikó.
napot kívánok! Jó napot! Két vicce volt, megint a samar
hajnalik már, majd meg is virad már. Fordulj hozzám, kis angyalom, mert magad maradsz már. Hely, virasból, virasból, mindjárt rám kerül a sok. Egy ízebor, ne márd meg, régi babám, ölelj meg. Adatik tudtára minden kicsinek és nagynak, kinek van még füle, ki kiáltom annak. Szóljon gyorsan mindenki zsógornak, komának, eljött az ideje a szüreti mulatságnak. Itt mulat a falu, apraja és nagyja, még ha van is olyan, ki ezt nem akarja. Borokat kínálunk, ihatja ki bírja, részegségért, ki majd csak magát okolja. Kisbíró mostan a híreket dobolja, hogyan és mi történt versbe szedve mondja. Az úr 2011. esztendejében nem üldögéltünk bánatosan, tétlen. Hernád németik lakja, majd 4000 lakó, mindegyikük kedves, dolgos, jóra való. Van még rajtuk kívül jószág és járművek, egyikük dudál, másikuk meg béget. Népdalkörünk kis virul, lelkes a kis csapat, megjelennek mindenhol, hol műsorhiány akad. Majálison, Trianonon vagy a falunapon énekelnek rendületlen, fiatalos hangon. Voltak persze rendezvények az éven szép számmal, bár van, ki szerint nem kellenek, s piszkálnak a létszámmal. Volt kultúranapja, felvonulás fáklyával, s az aulában találkozhattunk Mészöly Kálmánnal. Februárban esett meg a közmeghallgatás, volt ott minden. Parázsvita, autólesavazás. Falunapunk is volt ez év júliusában, büszke lehet mindenki, ki segítette munkában. Összegyűlt a sok jó ember, nem volt ez nagy csora, várta őket Gáspár Anni revű műsora. A ködmön táncegyüttes is mindent beleadott, hálás volt a közönség, vette ám a lapot. Mélyen tisztelt egybegyűltek, ki utcára menekültek. Idén a legények igen gyengén voltak, a helyi lányok körül keveset forogtak. Németi legények az idejében nem sok kárt okoztak a szűzmenyecskékben. Elsorvad a falu, nem lészen ez így jó, rajta hát legények, mondja a kisbíró. Rátok van bízva, hogy nőjön a lélekszám, ne lankadjon soha, dolgozzon a szerszám. Örömmel jelentem, elindult valami, idén több párnál is lezajlott a lagzi. Sok szép házasság volt eddig is mi nálunk, rajta, rajta fiatalok, újabbakat várunk. Ha már van házasság, jön majd annak sója, reméljük, hogy rövidesen kopogtat a gólya. A szöllőhegy ilyenkor olyan, mint a kaptár, aki lopni készül, azt hiszi a pince a raktár. De hogy a rabló nem csak a hegyet járta, azt az önkormányzatnál pár stílfűrész bánta. Szeretném hinni, hogy a tettest elkapják, vagy legalább a fákat majd vele vágatják. Mit kívánhatunk mi németi népek? Legyen kis falunk, van magas szintű élet. Van még egy mondásom így a szület előtt, szőlős gazdák figyelem, szóljon hát ez nektük. Annyi legyen a musfokának az egysége, mint a gazda lőcsének centiben a mértéke. A bor nem vízből van, szőlő annak anyja, láthatja mindenki, ki torkán csúsztatja. Kívánok sok jót, bort és egészséget, a mai napon jó mulatást néktek. Vigadjon a falu apraja és nagyja, vigadjon reggelig mindenki, ha bírja. Szóljon gyorsan mindenki, sógornak, komának, eljött az ideje ma este a szüreti bálnak. Isten értesse hát a falu népét, kisbíró szövege mostan leli végét. Aranyos, gyémántos, meleghangú mamák, fotelban szundító, horkolgató papák. Jázmin viráglelkű, kedves szép leányok, kosmából kirobott, mulató zsiványok. Kétnapos kisbabák, százesztendős vének, tudják mindnyájan, verse mit tér véget. Remélem nem beszéltem túlságosan sokat, fogadják szeretettel a néptáncosokat. Nem.
tudni. Kinn a kocsi, benne ül a pécsi csacsipó. Kert alatt kinn a kocsi, benne ül a pécsi csacsipó. Kert alatt kinn a kocsi, benne ül a pécsi csacsipó. Kert alatt kinn a kocsi, benne ül a pécsi csacsipó. Szeretni. Egy barna lány
Yeah.
Szeléni babám a fekete szőrök, te voltál az igazi szeretőm. Bocsáss meg, ha valaha vétettem, ellenedre babám rosszat cselekedtem. Kinek varrod babám azt a sejem, hogy a tiéd vagyok. A németi szőlő legyen szüretelnek, a németi ágyok félhez mennek. Várj egy kicsit csárdás, kis angyalom, szület után meg lesz a nagy lakodalom. Hűs a nyárfa jegenye, fa elvirágzott, az én csárdás kis angyalom mással játszott. Játszhatom már, kis angyalom, én nem bánom, csak a reált rakott csókaim sajnálom. Leszedik a szőlőt október után, kiszakadt kapcsolom nyám a legány után. Szakadjon ki ráncig, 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 ráncig a soknyám, ha még egyszer járok a legény után. Leszedik a szőlőt október után, kiszakadt a csizmám a leány után. Szakadjon ki ráncig, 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 ráncig a csizmám, ha még egyszer járok a leány után. Egy ízebor, két ízebor, megítassa magát, ez a piros barna kislány kimulassa magát. Mulas kislány, barna kislány, estétől reggelig nem hagyják el a múzsikát, virágos virratig. Hajnalik már, hajnalik már, majd meg is virágmán, fordulj hozzám, kis angyalom, mert magad maradsz már. Hely, piros bor, piros bor, mindjárt rám kerül a sor. Egy hice bor, nem állt meg, de így tovább nevelnek. Hely, lezed a lezed a kacsú, a lánderejka, kacsúnak is kell lenni, maga én szeretnék. Kacsúnak is kell lenni. Pántlikás kalapó, a hideg szél fúj dogán. Fújjad szellő, úgysem soká fújdogálod már, mert a Ferenc Jóska katonája leszek már. Sebesen forog a magyar gőző serege, mikor a belseje kérje a mozdony vezető.
Aratik tudtára minden kicsinek és nagynak, kinek van még füle, ki kiáltom annak. Szóljon gyorsan mindenki sógornak, komának, eljött az ideje a szüreti mulatságnak. Itt mulat a falu, apraja és nagyja, még ha van is olyan, ki ezt nem akarja. Borokat kínálunk, ihatja ki bírja, részegségért kiki majd csak magát okolja. Kisbíró mostan a híreket dobolja, hogyan és mi történt versbeszedve mondja. Az úr 2011. esztendejében nem üldögéltünk bánatosan, tétlen. Hernád Németh itt lakja majd 4000 lakó, mindegyikük kedves, dolgos, jóra való. Van még rajtuk kívül jószág és járművek, egyikük dudál, másikuk meg béget. Népdalkörünk virul, lelkes a kis csapat, megjelennek mindenhol, hol műsorhiányakat. Majálison, Trianonon vagy a falunapon énekelnek rendületlen, fiatalos hangon. Voltak persze rendezvények az éven szép számmal, bár van, ki szerint nem kellenek, s piszkálnak a létszámmal. Volt kultúra napja, felvonulás fáklyával, s az aulában találkozhattunk Mészöly Kálmánnal. Februárban esett meg a közmeghallgatás, volt ott minden, parázsvita, autólesavazás, falunapunk is volt ez év júliusában, büszke lehet mindenki, ki segítette munkában. Összegyűlt a sok jó ember, nem volt ez nagy csoda. Várta őket Gáspár Anni revű műsora. A Ködmön táncegyüttes is mindent beleadott, hálás volt a közönség, vette ám a lapot. Mélyen tisztelt egybegyűltek, kik utcára menekültek. Idén a legények igen gyengén voltak, a helyi lányok körül keveset forogtak. Németi legények az idei évben nem sokkát okoztak a szűzmenyecskékben. Elsorvar a falu, nem lészen ez így jó. Rajta hát legények, mondja a kisbíró. Rátok van bízva, hogy nőjön a lélekszám, ne lankadjon soha, dolgozzon a szerszám. Örömmel jelentem, elindult valami, idén több párnál is lezajlott a lagzi. Sok szép házasság volt eddig is mi nálunk, rajta, rajta fiatalok, újabbakat várunk. Ha már van házasság, jön majd annak sója, reméljük, hogy rövidesen kopogtat a gólya. A szőlőhegy ilyenkor olyan, mint a kaptár, aki lopni készül, azt hiszi a pince a raktár. De hogy a rabló nem csak a hegyet járta, azt az önkormányzatnál pár stílfűrész bánta. Szeretném hinni, hogy a tettest elkapják, vagy legalább a fákat majd vele vágatják. Mit kívánhatunk mi németi népek? Legyen kis falunkban magas szintű élet. Van még egy mondásom így a szület előtt. Szőlős gazdák, figyelem, szóljon hát ez nektük. Annyi legyen a mustfokának az egysége, mint a gazda lőcsének centibe a mértéke. A bor nem vízből van, szöllő annak anyja, láthatja mindenki, ki torkán csúsztatja. Kívánok sok jót, bort és egészséget, a mai napon jó mulatás néktek. Vigadjon a falu apraja és nagyja, vigadjon reggelig mindenki, ha bírja. Szóljon gyorsan mindenki, sógornak, komának, eljött az ideje, ma este a szüreti bálnak. Isten éltesse hát a falu népét, kisbíró szövege mostan leli végét. Aranyos, gyémántos, meleg hangú mamák, fotelban szunnító, horkolgató papák, Jászmin viráglelkű, kedves szép leányok, kocsmából kirabott mulató zsiványok. Kétnapos kisbabák, százesztendős vének, tudják mindnyájan, versem itt ér véget. Remélem nem beszéltem túlságosan sokat, fogadják szeretettel a néptáncosokat.
Hölgyeim és uraim, kedves vendégeink, szüreti felvonulásunk utolsó állomásán vagyunk. Fogadják nagy szeretettel elsőként a Naplemente népdalkört. Mulas kis
kislány, barna kislány, estétől reggelig, nem hagyják el a múzsikát, virágos virracsik. Hajnalig már, hajnalig már, majd meg is virad már, fordulj hozzám, kis angyali, mert magad maradsz már. Hely, piros bor, piros bor, mindjárt rám nyert utasod, egy lice bor, nem állt meg, régi babám öleinek. Hely, rezed a, rezed a, karcsú a lány kerek, a mi karcsúnak is kellemi, maga ne kény szereti, karcsúnak is kellemi, maga ne kény. Adatik tudtára minden kicsinek és nagynak, kinek van még füle, kikiáltom annak. Szóljon gyorsan mindenki sógornak, komának, eljött az ideje a szüreti mulatságnak. Itt mulat a falu, apjaja és nagyja, még ha van is olyan, ki ezt nem akarja. Borokat kínálunk, ihatja ki bírja, részegségéért kiki majd csak magát okolja. Kisbíró mostan a híreket dobolja, hogyan és mi történt versbeszedve mondja. Az úr 2011. esztendejében nem üldögéltünk bánatosan, tétlen. Hernád német itt lakja majd 4000 lakó, mindegyikük kedves, dolgos, jóra való. Van még rajtuk kívül jószág és járművek, egyikük dudá, másikuk meg béget. Népdalkörünk virul, lelkes a kis csapat, megjelennek mindenhol, hol műsorhiány akad. Majálison, Trianonon vagy falunapon énekelnek rendületlen, fiatalos hangon. Voltak persze rendezvények az éven szép számmal, bár van, ki szerint nem kellenek, s piszkálnak a létszámmal. Volt kultúranapja, felvonulás fáklyával, s az aulában találkozhattunk Mészöly Kálmánnal. Februárban esett meg a közmeghallgatás, volt ott minden, parázsvita, autólesavazás, falunapunk is volt ez év júliusában, büszke lehet mindenki, ki segítette munkában. Összegyűlt a sok jó ember, nem volt ez nagy csoda, várta őket Gáspár Anni revűműsora. A körben táncegyüttes is mindent beleadott, hálás volt a közönség, vette ám a lapot. Mélyen tisztelt egybegyűltek, kik utcára menekültek, idén a legények igen gyengén voltak, a helyi lányok körül keveset forogtak. Németi legények az idei évben nem sok kárt okoztak a szűzmenyecskékben. Elsorvad a falu, nem lészen ez így jó, rajta hát legények, mondja a kis bíró. Rátok van bízva, hogy nőjön a létszám, ne lankadjon soha, dolgozzon a szerszám. Örömmel jelentem, elindult valami, időn több párnál is lezajlott a lagzi. Sok szép házasság volt eddig is mi nálunk, rajta, rajta fiatalok, újabbakat várunk. Ha már van házasság, jön majd annak sója, reméljük, hogy rövidesen kopogtat a gólya. A szöllőhegy ilyenkor olyan, mint a kaptár, aki lopni készül, azt hiszi a pince a raktár. Dehogy a rabló nem csak a hegyet járta, azt az önkormányzatnál pár stílfűrész bánta. Szeretném hinni, hogy a tettest elkapják, vagy legalább a fákat majd vele vágatják. Mit kívánhatunk mi németi népnek? Legyen kis falunkban magas szintű élet. Van még egy mondásom így a szüret előtt, szőlős gazdák, figyelem, szóljon hát ez nektük. Annyi legyen a mustfokának az egysége, mint a gazda lőcsének centibe a mértéke. A bor nem vízből van, szőlő annak anyja, láthatja mindenki, ki torkán csúsztatja. Kívánok sok jót, bort és egészséget, a mai napon jó mulatás néktek. Vigadjon a falu apraja és nagyja, vigadjon reggelig mindenki, ha bírja. Szóljon gyorsan mindenki, sógornak, komának, eljött az ideje ma este a szüreti bálnak. Isten éltesse hát a falu népét, kisbíró szövege mostan leli végét. Aranyos, gyémántos, meleghangú mamák, fotelban szundító, horkolgató papák. Jászmin, viráglelkű, kedves szép leányok, kocsmából kirobott mulató zsiványok. Kétnapos kisbabák, százesztendős vének, tudják mindnyájan, verse mit tér véget. Remélem nem beszéltem túlságosan sokat, fogadják szeretettel a néptáncosokat.
Tisztelt Hölgyeim és Uraim, kedves közönségünk! Szeretnénk köszönetet nyilvánítani itt az utolsó állomáson. Köszönjük szépen elsősorban önöknek, hogy eljöttek, megtiszteltek figyelmükkel. Köszönjük szépen a gyerekeknek, hogy kitartóan dolgoztak és táncoltak egész nap. Köszönjük szépen a felkészítő tanárnak, Csonka László tanár úrnak, illetve a művészeti iskola igazgatójának, Molnáné Fősüs Mónikának. Köszönjük szépen a gondozási központnak, hogy a hangosítás rendelkezésünkre bocsájtottak. Köszönjük a lovasoknak, és köszönjük a fogatosoknak, hogy elvállalták ezt a feladatot. Még egyszer köszönjük önöknek, hogy itt voltak. Reméljük találkozunk a következő rendezvényen is ilyen szép számban. Isten áldja önöket, a viszontlátásra!